amit nekem, és szerintem a Telenornál nagyon sok kollégának adott az a program, hogy rögtön az elejétől kezdve lehetőséget és eszközöket biztosított arra, hogy magunkat, meg egymást, akik ott részt vettünk ezen a tréningen, sokkal jobban megismerjük, és olyan mélységekbe tudtunk lemenni már rögtön az elején, ami engem nagyon őszintén meglepett. Mindenképpen ajánlom azt a programot azoknak, akik hisznek abban, hogy lehet fejlődni, van hová fejlődni, és nyitottak arra, hogy egy más típusú vezetői attitűdöt elsajátítsanak. De azoknak is nagyon ajánlom, akik azt hiszik, hogy ők minden vezetői eszköz birtokában vannak, és abszolút otthonosan mozognak a vezetői világon, és tökéletesek, mert rá fognak jönni, hogy ez nem így van. Ez az értő figyelmen, én ezt most tanultam meg, hogy pontosan ez mit jelent. És én a technikákat használom is. Azt gondoltam, hogy én ezt használtam, inkább ösztönösen használtam, azok a toolkittek, amiket kaptunk vagy kaptam, azok tényleg valóban jól használhatóak, és megdöbbentő hatása van egyébként, akár a csapatban, vagy talán még szervezeti szinten is. Ami először nagyon izgalmasnak tűnt, az az idővonalas beszélgetés, amikor egy csoportban együtt megmutattuk egymásnak, hogy mit éltünk végig, hogy mit tapasztaltunk. Én arra számítottam, hogy meg fogok ismerni más embereket. Ami igazán izgalmas volt az az, hogy magamról derültek ki olyan dolgok, amit nem is gondoltam volna. A másik ilyen nagyon pozitív élmény, az a team coaching sessionök voltak, amikor egy irányított formában gyakorlatilag egymásnak adtunk tanácsokat, és valódi üzleti problémákat beszéltünk meg, vagy valódi munkahelyi problémákat beszéltünk meg egymással őszintén. A harmadik rész, az picit így a katarzishoz hasonlítom, ez ugye ez a coachinggal foglalkozott másfél nap, egy olyan keretezést adott ennek az egésznek, és a Grow modellnek a vétele, végig gondolása egyébként, amelyet azóta is gyakorlok, itt bent cégen belül is, és egyébként miután 3 fiúgyermekkel rendelkezem, ezért otthon is elkezdtem a srácokkal, itt-ott a feleségemmel, nagyon sok élményt ad. Számomra nagyon újszerű volt az a megközelítés, amilyen struktúrában ez a program ment. Végig folyamatosan központban az emberrel. Nem tapasztaltam még egyetlen korábbi tréningen és fejlesztő programon se olyat, ahol ennyire visszatérünk folyamatosan az emberhez magához. Szervezeti szinten a legnagyobb haszna a programnak az, hogy olyan kollégák csiszolódtak össze és ismerték meg egymást jobban, akik korábban nem nagyon dolgoztak együtt, vagy kevésbé dolgoztak együtt. Megismerve egymást, megismerve azt, hogy pontosan ki milyen területtel foglalkozik, sokkal szorosabb együttműködést tudtak kiépíteni, és sokkal hatékonyabban tudnak együtt dolgozni, és ez nagyon érezhető a szervezeten belül. Én HR vezetőként is nagyon-nagyon szerettem ezt a programot. Eszközöket kaptunk arra, hogy hogyan tudunk egymásra figyelni, hogyan tudunk kérdezni, hogyan tudunk nem tutit mondani, hanem egy picit nagyobb figyelemmel és érdeklődéssel közeledni a másik problémája iránt. Ahhoz a például szoktam hasonlítani néha ezt a vállalati környezetet, mint amikor a repülőgépen egy krízis helyzet van, és egyszer csak leesik az oxigénmaszk. Azt mondják, hogy először a felnőttnek kell, ha gyerekkel utazunk, a felnőttnek kell az oxigénmaszkot az arcára tenni. És erre nem szoktunk gondolni szervezeti környezetben, hogy először a vezetőnek kell a saját arcára tenni az oxigénmaszkot és segíteni magán, mielőtt egyébként a csapatnak tud segíteni. Egyéni szinten nekem egyértelműen a fejlődés, ez a legnagyobb hozománya ennek a programnak. Én mindig is hittem abban, hogy az élet egy tanulás, és megerősített abban, hogy ez így van, és mindig kell tanulni, és mindig van mit tanulni. Szervezeti szinten szerintem az a legnagyobb haszon, hogyha ezt nagyon sokan munkavállalók elsajátítjuk, és ebben hiszünk, akkor képesek leszünk egy egészen új, másfajta vállalati kultúrára, vagy környezetnek a kialakítására.